Péntektől Portugália lakosságának csaknem felére ismét vonatkozik az éjszakai kijárási tilalom. Majdnem 4 millió ember, akik 45 településen élnek, mint Lisszabon vagy északi nagyvárosokban, mint például Porto, nem hagyhatják el otthonaikat este 11 és reggel 5 óra között az új szabályok szerint. Dániában augusztus végéig mindenkit, aki szeretné, be tudnak oltani. Ezen felül július 19-től megkezdik a 12-15 éves korosztály oltását is, amiről kisebb vita alakult ki. Folyamatosan figyelemmel kísérjük azokat a jeleket, amik esetleg aggodalomra adhatnak okot, de most nem látunk ilyeneket, mondja a dán egészségügy vezető helyettese. Félek, hogy olyan életkorral kapcsolatos tünetek jelentkezhetnek, amelyeket még nem regisztráltunk a beoltó gyerekek alacsony száma miatt. Ezt már a dán gyermekorvosok szervezetének vezetője mondja, sokkal körültekintőbbnek kell lennünk. Oroszországban negyedik napja rekordot dönt a koronavírus következtében egy nap alatt elhunytak száma. Az orosz hatóságok 679 megerősített COVID-19 halálesetet jelentettek pénteken, ami az ország legmagasabb napi halálozási száma a járvány kezdete óta.